mindenre jutnia kell az idejéből, és ha fáradt, akkor sem panaszkodik. Minden nekik szó, és minden érvényes a cserébe azért, amit az édesanyák érdemelnek. Már a legidegen emberi szíve is megzendül anyák napján, ami csak szép, jó és igaz, mind-mind szeretnénk ilyenkor elmondani. Ezekben a napokban gyerekek és felnőttek virágcsokrokról sietnek haza a szülői házba, hogy köszöntsék az édesanyákat. Megköszönjék a féltő gondoskodást, azt a tengeri jóságot, szeretetet, amit szavakkal alig lehet kifejezni. Az anyák napja csak egyszer van egy évben, de ne feledjük, olyan sokat köszönhetünk édesanyáinknak, hogy az év minden napja kevés hálánk lerovására. Kedves édesanyák, nagymamák, mi is készítettünk egy kis meglepetést, fogadjátok szeretettel ezt az összeállítást.
Csak a ruhám szélét fogtam a kezembe, erős lettem én is. Így múltak az évek, minden emléket elfelejtek, vacsoratójába tett a kartál anyám. Fazekassannak köszöntő, hajnaltájban napra vártam, hősarmatban térdig jártam, szellőszárnyát bontogattam, szöghajamat fölborzoltam, hajnaltájban rétre mentem, harmadcseppet szedegettem, pohárkába gyűjtögettem, ne felejtsen, beletettem. Hazamentem, elpirultam, édesanyám mellé bújtam, egy szó sem jött a nyelvemre, könnyen múlta, ne felejtse, édesanyám megértette. Kicsi lányát ölbe vette, sűrű könnyem lecsókolta, kedves szóval lágyan mondta, de szép verset mondtál lelkem, de jó is vagy, kicsi szentem, s nyakam köré fonva, karját ünnepelni anyák napja. Írta Csorba Piroska, mesélj róla. Mesélj, anya, milyen voltam, amikor még kicsi voltam. Az öletbe hogyan bújtam, és te hozzád hogyan szóltam. Amikor nem volt beszédem, honnan tudtad, mit kívánok? Nem mutattam a kezemben. Mesélj róla. Hogy szerettél? Engem is a karodba vettél, mellettél, etettél, akár csak a testvéremmel. Gyönyörködtél, akár bennem úgy nevezték kicsi lelkem. És amikor nem voltam, a hasadban húzóztam, tudtad-e, hogy milyen leszek? Milyen szépen énekelek? Sejtetted, hogy kislány leszek? Mesélj, anya, mesélj róla. Milyen lettem, amikor már megszülettem? Így sokat sírtam, vagy nevettem? Nem volt egy fogam sem. Ha én nem élettem volna, akkor is szerettél volna. Hajnal verse. Nincs a gyermeknek oly erős vára, mint mikor őt az anyja karjába zárja. Nincs őrzőbb angyal az édesanyánál, ébercsillag sincs a szeme sugaránál. Nincs is áldás, amennyi sok lenne, amennyit az anya meg nem érdemelne. Keresztes Janika anyáknak jára, már is hasára, nyílóval mocsak rózsóval, legszebb száját veszettem, kis kezemben tartom. Édesanyámat köszönti, szeretettel adok néki, köszönöm a gondozást, törődést és ápolást. Kívánok el szeretetet, boldogságot, egészséget. Egy kis verset fogok neked, szerető szívecském, megtanultam, el is mondom, édesanyám ünnepén. Reggelem azzal kezdem, este azzal végzem, azért édesanyámat áld meg, és tartsd meg, jó Istenem. Tóth Anna, anyák napi köszöntő. Reggel, mikor ágyból jössz, suttogod a nevemet, ujjaidat szolgatod arcomat és kezemet. Ám a szemem nyitogatom, mosolyodra ébredem, ez a legszebb ajándékom, ameddig csak élhetek. Május első vasárnapján átadom a világot, szívem szerint mindent adnék, ami szép a világon. Köszöntelek, édesanyám, hiszen ma van ünneped, nekem pedig az az öröm, hogy életbe jöhetek. Édesanyámnak, ha csak egy világ volna, én azt is megkeresném. Ha csak egy csillag volna, fényét hirdetném. Ha csak egy madár szólna, megtanulnám a hangját, csak szép és jó volna, édesanyámnak adnám. Varga Erzsébet, anyák napi köszöntőd, virágcsokor a kezembe, szeretet van a szívembe. Csordultig van az örömöm, édesanyámat köszönöm. Kis szívemből azt kívánom, sok boldog napot lássam, teljesüljön az imádsága, az Úr Jézus bőven áldja.
Hogyha virág lennék, ölelnélek jó illattal. Hogyha madár lennék, kérnélek mennél dallam. Hogyha mennybort lennék, aranylappal, ezüstboddal, körödöknek értelek, csillagokkal. Éreztem a napot, hogy napszámban keljen, édesanyám felett, aranyfényelenken. Ébresztem a kertet, minden barkádat, mondd csak érett a legszebbik virágát. Bukrétát kötöttem jó anyám napjára, örült a bukrétám minden egyes szála, és azt mondja velem, illatos virágom, legyen áldás az én édes jó anyámra. Édes jó anyám, édes jó anyám, az az imádságunk, égben lakó jó Istenünk rád nagyon vigyázzon. Szólja be utad gyöngyelő alába, jutalmazó két kezének minden áldásával. Édes jó anyám, elnézem a fecskét, fiát, hogy etedik, betagolgatja, hogy gondját viseli. Így viszi el gondomat jó anyám, a lábad nyomád is, hát hogy ne álljon. Várkonyi Katalin dallal és virággal, illott rózsa, anyánk ünnepére, illatos csokorra délre jut belőle. Aki értünk, adjuk, oly szívesen fáradt, dallal és virággal köszöntjük anyánkat. Gyermek, köszöntél, hóvirág fehér csillag, veled a maszkasségat. Két csillag az ibolya, ő a tavasz mosolyog. Ahány virág van a réten, számlát hegy az évben, és mint virág, maradján fiatal, édesanyám, áll meg vándor, légy akárhol. Tartsál velünk, anyákat köszöntjük, életünkre áldást kérünk, neked úgy szeretünk, Istenről mindenről, mert hallgat a gyermek szó, értesse az anyákat, fogadj le hálákat. És nekünk elvárunk, azért, mert van nekünk jövő édesanyák. Áldásad rájuk, áldmazat életük, legyen mondjuk rá, hangos és életük. Szökszik szépét, életünk hajnalát, világos közöttünk, minden édesanyák. Mi van ma édesanyák napja, párszál virág a kezemben, édesanyám kapja. Azt is azért kapja, az is szorongatja, édesanyám jó szívvel fogadja. Áld meg Istenem, nagy apjából, születésem óta, testemet, lelkemet, a bajtól is óvja. Kitanított engem Isten nevére, a bajba szállnak és ki ölel, kivédek. Könnyesít a szemem, ha róla beszélek, az én édesanyám, akit áldott lélek. Szívemnek nincs elég kívánsága, vágya, akkor jött az Isten, egy este megáldja. Találkozás. Valakinek sokat érek, valaki bennem többet lát, mélyen lát az embereknél, és bennem találja meg magát. Az édesanyám örömének én vagyok a felezője, emésztő titkos garázsomnak, hogy az első felmegyek. Tudom, ki tudod könyveinek, sok születét én kapozom, szeretném azért megszámlálni, hogy tudja, mivel tartok. Anyám konyak körözve, ha az élet beszélgez, az örömmel napsugár volt, rajta volt az egész ég volt. Az örömmel alján, alulvége örökségem. Édesanyám, én követlek, majd szívből köszönöm. Édesanyám, ha mosolygó arcon nézem, hogyha forró csókot érzem, tudom, szeretsz, édesanyám, szeretlek én is igazán. Ég felé száll imádságod, ami jó van a világon, amit remélsz, kíván szíved, a Jóisten mind adja meg. Legyen örömökkel telve életednek minden perce. Szavak nélkül. Tudom, nehéz dolog anyának lenni, dolgozni, enni adni, engem nevelni. Minden nap egy új kezdet, sok kihívás a családi élet. De nem vagy egyedül, itt vagyok neked, segítek, ha elfáradtként kezed. Nagy vagyok már, lassan felnövök. Nem kell annyit fáradnod, szólj, és én jövök. Tudom, nehéz mindent egyszerre, de szívemben te vagy a legnagyobb szerencse. Szerencse, mert enyém vagy, ez nekem a legszebb pillanat. Dicsérlek és értetlek, mert úgy szeretlek, ezt a szeretetet kifejezni nem lehet, de ezen a napon talán szavak nélkül is érzed azt, amit mondanék egy hang nélkül is. Édesanyám, szeretlek téged, hálám, szükségem tüze éred. Kívánom, hogy... Kívánom, hogyha utolsó óránk üt, a mennyben is legyünk majd együtt. Kicsi szívem, kicsi szám, sok boldog